csütörtököt mondhatnak ma a piacok, hiszen este zajlik az amerikai jegybank a Fed kamatdöntő ülése, fél hétkor válik nyilvánossá a jegyzőkönyv, majd pedig 8:45-kor érkezik a sajtótájékoztató, amelyen Ben Bernanke az elnök vázolja a következő hónapok, évek folyamatait. A piac kétharmada arra számít, hogy valami nagy durroktatás csinadata lesz az esti órákban, és egy újabb eszközvásárlási programot indít a Fed. Mi azonban úgy véljük, hogy túlzottan optimista vált a piac, elég, ha csak az elmúlt másfél hónap emelkedését megnézzük a tőzsdéken, plusz azt, hogy a fundamentumok, illetve a választási kampány hajrája nem indokolja ezt a korai lépést, úgyhogy ha lesz is ilyen bejelentés, az vagy az év végén, vagy jövő év elején esedékes, ezért a mostani kereskedésben kiábrándulásra számítunk. Ez főként az eurodollárt érintheti majd a késő esti órákban, vagy éppen a pénteki kereskedésben, de az európai börzéken majd holnap, illetve jövő hét elején a DAX indexben is lefelé mozsolódást várunk. Az Apple tegnap hozta nyilvánosságra iPhone 5-ös készülékét, úgy látszik azonban, hogy itt is túlzottan optimista volt a piac, hiszen az első reakciók negatívak voltak a részvényárfolyam kapcsán, olyan nagy újdonságot nem tartalmaz a készülék, mint amit vártak tőle a szereplők, de aztán a késő órákban megtalálták a papírt és pluszba zárt, de itt is arra számítunk, hogy a következő napokban a $670-os szintektől elbúcsúzik lefelé a kurzus.